A mai Zsoltárral hadd köszöntsem a testvéreket. Isten, ami oltalmunk és erősségünk, mindig biztos segítség a nyomorúságban. Azért nem félünk, még ha megindulna is a föld. Jöjjetek és lássátok az Úr tetteit, aki bámulatos dolgokat művel a földön. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami Atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Énekeljük azt az éneket, amit múlt vasárnap gyakoroltunk, a 276. ének első versét, egyedüli reményem, ó Isten, csak te vagy. Hallgassuk meg Isten igéjét, úgy, amint szól hozzánk a Márk írása szerinti evangélium 5. részének 21-től 43-ig terjedő verseiben. Ezt a hosszú részt ülve hallgassuk meg figyelemmel. 21. és következő verseiben így szól Isten igéje. Amikor Jézus ismét átkelt a hajón a túlsó partra, nagy sokaság sereg köré, de ő a tenger partján maradt. Ide jött hozzá az egyik zsinagógai elöljáró, név szerint Jairus, aki meglátva őt, lába elé borult, és esedezve kérte: kislányom halálán van, jöjj, tedd rá a kezed, hogy meggyógyuljon és életben maradjon. Jézus ekkor elindult vele. A nagy sokaság is követte őt, és tolongott körülötte. Egy asszony pedig, aki 12 éve vérfolyásos volt, sok orvostól sokat szenvedett, mindenét ráköltötte, de semmi hasznát sem látta, hanem még rosszabbul lett. Amikor meghallotta, amit Jézusról beszéltek, eljött, és a sokaságban hátulról megérintette a ruháját, mert így gondolkodott: ha megérintem, akárcsak a ruháját is, meggyógyulok. És azonnal elapadt a vérzés, és érezte testében, hogy kigyógyul a zajában. Jézus is azonnal észrevette, hogy erő áll ki belőle, ezért a sokaságban megfordulva így szólt: ki érintette meg a ruhát? Tanítványai így feleltek: látod, hogyan tolong körülötted a sokaság, és azt kérdezed, ki érintett meg engem? Jézus erre körülnézett, hogy láthassa azt az asszonyt, aki ezt tette. Az asszony pedig, mivel tudta, mi történt vele, félve és remegve jött elő, leborult előtte, és elmondta neki a teljes igazságot. Ő pedig ezt mondta neki: leányom, a hited megtartott téged, menj el békességgel, és bajodtól megszabadulva légy egészséges. Még beszélt Jézus, amikor a zsinagógai elöljáró házától érkezők ezt mondták: leányod meghalt. Miért fárasztod még a mestert? Jézus is meghallotta, amit mondtak, és így szólt a zsinagógai elöljáróhoz: ne félj, csak így. És senkinek sem engedte meg, hogy vele menjen, csak Péternek, Jakabnak és Jánosnak, a Jakab testvérnek. Amikor megérkeztek a zsinagógai elöljáró házához, látva az űrzavart, a hangosan sírókat és jajgatókat, bement és így szólt hozzájuk:
Miért csináltok ilyen zűrzavart? És miért sírtok? A gyermek nem halt meg, csak alszik. Erre kinevették. De ő mindenkit kiküldve maga mellé vette a gyermek apját, anyját és a vele levőket, bement oda, a gyermek feküdt, majd megfogva a kezét, ezt mondta neki, Tálita kumi, ami ezt jelenti, leányka, néked mondom, ébredj fel. A leányka pedig azonnal felkelt és járkált, mert 12 éves volt már. Azok pedig azt sem tudták, hova legyenek a nagy ámulattól. Jézus azonban szigorúan meghagyta nekik, hogy ezt senki meg ne tudja, aztán szólt, hogy adjanak enni a leánykának. Isten áldása legyen az ő igéjének szívünkbe fogadásán, válaszoljunk arra imádságban. Mindenható Istenünk, áldjuk, magasztaljuk és dicsőítjük a Te nevedet, és valljuk ebben a magát dicsőítő világban, hogy egyedül Téged illet minden dicsért mondás. Bocsáss meg, valahányszor elhalványul előttünk a Te nagyságod. Bocsáss meg, amikor kételkedünk ígéreteidbe, vagy nem vesszük komolyan kijelentésedet. Bocsáss meg, Urunk, amikor sokkal kisebbnek képzelünk el Téged, mint aki valójában vagy. Könyörülj most rajtunk, és hadd ragyogjon föl előttünk a Te egyedülálló isteni nagyságod, és hadd ismerjünk meg Téged sokkal jobban megváltó Urunk, Jézus Krisztus, hogy aztán tudjunk benned nagy békességgel bízni, és tőled várni mindig a szabadítást, segítséget, kiutat. Hálát adunk neked mindazért, amit az elmúlt héten kaptunk tőled. Tudjuk, Urunk, hogy semmi jót nem érdemlünk, de köszönjük, hogy Te nem érdemeink szerint ajándékozol, még csak nem is a mi szükségünk szerint, hanem a Te kimondhatatlanul nagy kegyelmed és gazdagságod szerint. Legyen ez az óra is most a Te ajándékod. Szeretnénk veled találkozni. Előtted leborulni, mint Jairus meg a szenvedő asszony, és így megtapasztalni a Te hatalmadat. Olyan sokféle nyomorúság hajt minket is hozzád. És sokszor már magunk sem bízunk abban, hogy tudsz vagy akarsz adni segítséget. Növeljed a mi hitünket. Megtagadunk minden kételkedést és hitetlenséget, és szeretnénk teljes nyitottsággal hallgatni a Te szavadat, amivel Te minden jót el tudsz végezni az életünkben. Szabadításodra várunk, Urunk. Kérjük, hogy szólj, és ugyanakkor munkálkodj is bennünk, hatalmasabban, mint ahogy ezt mi elképzelni tudjuk. Ámen. Énekeljük tovább a 276. énekünket, a második versétől végig. A második vers így kezdődik, ha a nehéz időkben elcsüggöd a szíved. Because
hogy a hit hallásból van, mégpedig a te igédnek a hallásából. Ezért alázatos hittel kérünk, ajándékozz meg most minket a te igéddel. Olyan igével, ami a te szádból származik, és éppen ezért élő és ható, aminek a nyomán megerősödhet a mi gyenge hitünk, vagy hit támadhat a mi hitetlen szívünkben. Ámen. Isten igéjét, amelynek alapján szent lelke segítségével az ő üzenetét hirdetem néktek, hallottuk az imént a Márk evangéliuma 5. részéből, ennek az utolsó 3 versét ismét olvasom a 41. verstől. Jézus megfogta a gyermek kezét, és ezt mondta neki, Tálita kúmi, ami ezt jelenti, leányka, néked mondom, ébredj fel. A leányka pedig azonnal felkelt és járkált, mert 12 éves volt már. Azok pedig azt sem tudták, hova legyenek a nagy ámulattól. Jézus azonban meghagyta, hogy ezt senkinek ne mondják el, aztán szólt, hogy adjanak enni a leánykát. Ez igaz. Kedves testvéreim, még karácsony előtt elkezdtünk egy sorozatot erről a fontos kérdésről, hogy kicsoda Jézus Krisztus. Nagyon fontos ezt egyre mélyebben és világosabban értenünk több okból is. Egyrészt sajnos egyre több hamis elképzelés, minden alapot nélkülöző kitalálás, Jézus Krisztus valóságos történeti személyét és váltságmunkáját meghamisító, sőt gyalázó, szennyes emberi gondolat terjed őróla, amit teológusok, írók, szélhámosok és az ő tudatos ellenségei is terjesztenek. Éppen ezért nekünk, akik valamennyire már ismerjük őt, kötelességünk ezeknek az embereknek az érdekében is, meg minden Krisztust kereső és benne már hívő ember érdekében bizonyságot tennünk arról, hogy kicsoda ő valójában. Mit tudhatunk az ő valóságos személyéről, jelleméről, természetéről, tanításáról és tetteiről, a szem- és fültanúk leírásából, az evangéliumokból. Persze az evangélium történeteit is többféleképpen lehet értelmezni, ezért fontos, hogy a kor és az írott szöveg alapos, tárgyilagos ismeretében minél pontosabban értelmezzük azt. De láttuk akkor, hogy életkérdés, örök élet kérdése számunkra az, hogy Jézust pontosan és alaposan ismerjük azért is, mert meg van írva, az pedig az örök élet, hogy megismerjenek téged, az egyedül igaz Istent, és akit elküldtél, a Jézus Krisztust. 3 alkalommal volt szó eddig őróla. Először láttuk, hogy milyen fontos volt Jézusnak az Atyával közösségben eltöltött csendes idő, amiből az ő küldetése táplálkozott, de mindjárt utána láttuk azt is, hogy nem ezzel töltötte azokat az éveket, amíg itt volt közöttünk, hanem mindig kész volt mindenkinek segíteni, akinek arra szüksége volt, mert irgalmas, érző, együttérző szíve volt. És ezt kínálja azoknak is, akik ma hisznek ő benne. Közben pedig nagy bölcsességgel nevelte tanítványait, hogy merjenek egyre bátrabban bízni ő benne, és legyen az ő szívükben is nagyon friss a másokért érzett felelősség. Adventben pedig arra a kérdésre kerestünk választ, hogy miért jött Jézus erre a földre. Több alkalommal is megfogalmazta ő ezt, 3 mondatát elemeztük, azért, hogy megkeresse és üdvözítse az elveszettet, azért jött, hogy ő szolgáljon és adja életét váltságul sokakért, és azért jött, hogy életünk legyen és bőségben éljünk. Nos, innen folytassuk ezt a sorozatot. Ez a mai
a legtöbbőtök által nagyon jól ismert történet arról szól, hogy milyen mérhetetlen erőfölénnyel járt itt Jézus. És ennek a birtokában minden helyzetnek uralma, soha semmitől nem jött zavarba, minden nyomorúságra készen volt nála a megoldás, egyszerűen igaznak bizonyult az, hogy isteni teljhatalmával neki minden lehetséges, az is, ami az embereknél lehetetlen. És bármerre járt, bármit mondott és tett, azt tapasztalták az emberek, amit itt így olvastunk, erő áradt ki belőle. Az a mennyei, gyógyító, szabadító erő, amit ma csak tőle kaphatunk mindnyájan, de amit ma is bőségesen ad mindazoknak, akik hozzáfordulnak. Úgy próbáljuk ennek az ismerős történetnek az üzeneteit kibontani, hogy sorra vesszük a szereplőket, de mindig elsősorban Jézus személyére figyelünk. Azzal kezdődött, hogy Jézus tanítványaival együtt a Genezáreti tó keleti partjáról visszatért hajón Kapernaumba, ahol már nagy sokaság várta. A legtürelmetlenebből azonban egy valaki várt rá, ez a Jairus nevű zsinagógai elöljáró, akinek a leánya súlyos betegen feküdt már a halál szélén, és akinek egyedüli reménye az volt, hogy ha lehet még segíteni, és ha még a halál beállt előtt odaérne, akkor Jézus tud segíteni az ő leányáján. Ha hajlandó elmenni. Jézus hajlandó volt, mint ahogy mindig mindenkihez kész volt, halogatás nélkül, a legtermészetesebb módon azonnal indult. Nem kérni magát, nem tesz fel Jairusnak kellemetlen, okoskodó kérdéseket, olyan egyszerű ez a mondat, azonnal indult az ő házához. Persze vele együtt a sokaság is, mert végre lesz valami látnivaló. A sokaság azonban lomhán hömpölyög, és egyszer csak megtorpan. Miért? Mert Jézus megállt. Miért állt meg? Mert elkezdett keresni valakit. Meg is kérdezte, hogy ki érintette meg a ruhámat. A tanítványai méregbe gurulnak, majd látni fogjuk, hogy milyen szűklátó körülség, és a hitnek a teljes hiánya. Ez, amikor rászólnak és mindegy kioktatják, vagy rendre utasítják, hogy micsoda kérdés ez. A sokaság tolong körülötted, látod ezt, és még azt kérdezed, hogy ki érintett engem? Nem ezt kérdezte Jézus. Ez is jelentő, hogy pontatlanul adjuk vissza azt, ami elhangzott. Nos, Jézus azonban nem mozdul. Keres valakit. Jairusban egyre nő a feszültség, ő tudja, hogy minden késlekedés, minden pillanat a leányának az életébe kerülhet. És akkor előkerül egy minden ízében reszkető asszony, leborul Jézus elé, úgy, ahogy azt Jairus tette néhány perccel korábban, és elkezdenek beszélgetni. El tudom képzelni, hogy Jairusban ilyen mondatok kergethették egymást, hogy Uram, csak ne most, és ne itt. Hogy lehet ezt ilyen ráérősen csinálni, mikor tudod, hogy miről van szó? Én hívtalak először, az én házamhoz indultunk el, menjünk akkor minél gyorsabban, aztán utána intézett egyéb dolgokat. És kiderült, hogy volt alapja Jairus félelmének, mert jönnek a hírhozók, és távirati stílusban jelentik, lányod meghalt. És mindjárt udvariaskodnak is, ne fáradd most már a mestert. Hát ez lett a vége. Ide vezetett a késlekedés, mégsem tud segíteni Jézus, mert most már mindenki tudhatja, hogy nincs segítség. Jézus pontosan követi, hogy mi zajlik ennek az édesapának a szívében, és olyan kedves és jézusi ez a gesztus is, ahogy azonnal ad neki egy erősítő injekciót. Ne félj, csak így szól oda a fejek fölött neki. És indul tovább, mintha mi sem történt volna. Ezt senki se értette, de ha ő megy a tömeg is. Majd meglátjuk, mi lesz. Jairus házát már körbefogták a halott siatók,
ezek hivatásból végezték ezt, némi kis jövedelemért. Jézus rájuk szól, hogy mit csináltak itten zűrzavart, sírtok és jajgattok, a gyermek nem halt meg, csak alszik. És akik az egyik pillanatban még műsírást produkáltak, azok a következőben már nevetnek. Kinevetik őt, bolondnak nézik, ez azonban Jézus soha nem zavarta, ő tovább is megy a maga útján, és 3 tanítványával, valamint a gyermek szüleivel megáll a halottaság mellett. Mit lehet itt tenni? Legfőjebb egymás nyakába borulva zokogni, vagy ha valakinek még van mondani valója, kedves közhelyekkel megpróbálni vigasztani egymást. Jézus azonban nem ezt teszi, hanem csak ugyan, mintha egy alvó gyereket ébresztene, azt mondja, hogy leányka, én mondom neked, ébredj fel. Ami azt jelenti, hogy ráparancsol a halálra, hogy adja vissza a zsákmányát. És a leányka azonnal felül, és elkezd járkálni. Azt olvastuk, hogy az ámulattól azt sem tudták, hova legyenek. Jézus azonban, aki a mennyet hozta le a földre, a földi dolgokat is mindig nagyon komolyan vette és veszi, és ezért, mintha most ez lenne a legtermészetesebb és legfontosabb feladat, visszahúzza a szülőket a józanságba, és azt mondja, hogy hagyjatok már enni ennek a gyereknek, ma még nem evett. Ennyi a történet, és minden mozzanat Jézus egyedül isteni nagyságát és gyöngét, figyelmes szeretetét hirdeti. Mert maga az képtelenség már, hogy ez az ember Jézushoz fordul segítségért ebben a végső helyzetben, ami lehet, hogy bármelyik pillanatban lezárul, amikor a gyermeke halálán van. Hiszen Jairusnak hivatalból Jézus ellenségeinek a táborába kell tartoznia. És egyébként is ebben a pozícióban a város egyik legelőkelőbb ember. Elképzelhetetlen, hogy egy ilyen ember a tömeg szeme láttára polygalázza magát Jézus előtt, és leborulva kérje a segítségét. De hát a gyerekéért mindent megtesz a szülő, ez még érthető. Csak siessen Jézus, hogy meg ne halljon a gyerek. De nem sietett, és meghalt. És ezzel vége mindennek. Így gondolta mindenki, kivéve Jézust. Jézusnak tudnélik teljesen mindegy, hogy egy alvó gyereket kell fölébreszteni, vagy a halálból kell visszahozni valakit az életre. A kettő között az ő számára semmi különbség nincs. Miért nincs? Mert neki ugyanolyan hatalma van a halál fölött, mint bármelyik gyógyíthatatlan betegség, vagy könnyű betegség, vagy egy egyszerű rosszul lét fölött. Miért? Mert neki minden fölött hatalma van. Mert néki adatott minden hatalom mennyen és földön. És ennek az igének ez a világos kérdése most hozzánk, testvérek, hogy hisszük-e mi ezt? Mindenféle köntörfalazás, mellébeszélés, egyéb nélkül hisszük-e mi ezt? Erre becsületes, őszinte választ kell ma adni. Lehet, hogy a válasz úgy hangzik, ahogy egy másik édesapa mondta egyszer Jézusnak, hogy hiszek, Uram, segíts hitetlenségemben. Ő legalább világosan látta a helyzetét. Mert ez az édesapa is ilyen helyzetben volt. Valamekkora hite volt ő neki. Azért borult le Jézus előtt. De ez a hite csak a halálig terjedt. Ha addig megérkezik Jézus, amíg él a gyermek, lehet, hogy tud segíteni. Ha már meghalt, akkor nem tud. Itt már segítségre volt szüksége az ő hitének. De megkapta. Jézus azonnal szól neki, ne félj, csak higgy. És Jézus végtelen nyugalma az ő végtelen hatalmát jelezte. Akkor is és ma is.
És ha most már a többi szereplőre is gondolunk, akkor fölmerül a kérdés, hogy kerültek ezek az emberek kapcsolatba Jézussal. Úgy, hogy hittek benne. És mit jelent hinni Jézusban? Azt jelenti, hogy komolyan vesszük, hogy ő az, akinek mondja magát. Jézusban hinni ma is azt jelenti, hogy komolyan vesszük, hogy ő az, akinek a Szentírás nekünk kijelenti, akinek az Atya állította, amikor azt mondta, hogy ő az én szeretett fiam, akiben gyönyörködöm, őt hallgassátok, és akinek Jézus mondotta magát. Kinek mondotta magát Jézus? A legtöbbször úgy nevezte önmagát, hogy az emberfia. Ez egy szóba, nagy kezdőbetűvel írandó, mert ez egy méltóságjelző volt. Ez azt jelentette, hogy a mindenható Isten teljhatalmú képviselő. Emberfia ilyen értelemben csak egy van, és ez ő. A Dániel könyve 7. részét tessenek elolvasni, és akkor ez világos lesz. Sokan úgy nevezték őt, hogy Isten fia, és ő ezt a megszólítást is elfogadta, mert az. Vagyis, akinek a hatalma egyenlő Istennel. Ő volt a megítélt Messiás, a Krisztus. Ő Úr mindenek fölött. És mindezek az elnevezések az ő örök isteni eredetére és természetére vonatkoznak. És akik így néztek Jézusra, és így fordultak hozzá, azok mindig megtapasztalták az ő mindenre képes hatalmát. Akik így néztek őre, azok hittek benne, és ezt többször mondtuk már, hogy a hit az a kinyújtott kéz, amivel elfogadjuk Isten ajándékait. És akik ezzel a hittel fordultak hozzá, azok mindig többet kaptak tőle, mint amennyit kértek és vártak. Ez a nyomorult, gyógyíthatatlan beteggé vált asszony ezzel a hittel lopakodott oda Jézus közelébe, és próbált lopni valami segítséget őtőle. Nem akarom most részletesen magyarázni, hogy miért hátulról és titokban bonyolította ezt meg. Az ő betegsége miatt az előírások szerint nem mehetett emberek közé, és tilos volt bárkihez hozzáélnie. De a hite átsegítette még ezen az akadályon is, és azt mondta, hogy Jézusnak olyan hatalma van, hogy még így is tud segíteni rajta. Ha csak a ruháját érintem meg, még akkor is segítséget kapott. És kapott. Miért? Mert ahol hit közelít Jézushoz, abban az életben áradni kezd az ő ereje. Erő árad ki belőle. Mi vitte ezeket az embereket Jézushoz? A nyomorúságuk és a Jézusban való bizalmuk. Nyomorúságunk nekünk is van bőven, csak hova visszük a nyomorúságunkat? Tudunk-e, merünk-e, akarunk-e így bízni Jézusban ma is? És a nyomorúságainkkal így megyünk-e hozzá? Ahogyan Jairus, meg ahogyan ez az asszony. Mert hinni azt is jelenti, hogy hozzáviszem a nyomorúságot, és tőle kérek arra a megoldást, és elfogadom azt a megoldást, amit ő ad. Mert mi sokszor másként képzeljük el a segítséget, mint ahogy ő azt adja. Gyerekkoromban esténként gyakran láttam azt, hogy hogyan terelik be az olva azokat az állatokat, amik nem akarnak bemenni. Nem csak a gyerekek nem akarnak lefeküdni, különösen a TV korszak óta esténként, hanem némely jószág sem. És a baromfit kismalacokat néha nehéz művelet volt biztonságos helyre terelni éjszakára. Ez két emberes feladat volt. Az egyik ember csörgette a kukoricát előttük, a másik ember söprűvel biztatta őket hátulról. Kellett egy kukoricás, meg egy seprős. És ez sokszor eszembe jut, hogy Isten is így akar megmenteni minket sokszor. Van valami nyomorúság, ami hajt hátulról, oda ő hozzá, és közben hangzik az ő igéje, ami hitet, bizalmat támaszt abban, aki azt befogadja, ez meg vonz minket Jézushoz.
Kevés a nyomorúság. Aki csak a nyomorúságaitól űzetik, hajtatik, az hajszolt, űzött ember lesz. De aki ismeri Jézust, és tudja, hogy hozzá mehetünk mindenféle nyomorúságunkkal, azzal is, aminek mi vagyunk a szerző oka, mert ő még akkor is nagy szeretettel vár. És aki így bízik ő benne, az megtapasztalja, hogy milyen az, hogy erő áll ki belőle, és az kap felettébb való szabadulást őtőle. A sokaság, meg ezek a halott siatók nem hittek abban, amit Jézustól és Jézusról hallottak. Erről az asszonyról azt olvassuk, csak egy olyan közbevetett félmondatban, hogy ő hallotta, hogy mit beszélnek Jézusról, és ezért ment hozzá hittel. Amit róla hallunk, azt támaszt mindig hitet a szívünkben. És ha a nyomorúság kiegészül ezzel a Jézusban való hittel, akkor nincs az az akadály, ami minket visszatarthatna. Akkor ő maga segít át már minden akadályon. Mint ahogy az ő munkája az is, hogy hit születik egy ember szívében. És aztán az ő munkája lesz mindenképpen a szabadulás, a gyógyulás, a megoldás. Ez a két ember nem csak a nyomorúságát érezte, hanem ők bíztak is Jézusban. És így kerültek közel hozzá, és így tudták legyőzni az előttük tornyosuló akadályokat. Sokszor tapasztalom, testvérek, azt, hogy Jézus megvállalkoztat, és ez sokunknak a tapasztalata. Ő nekik sem azonnal érkezett meg a segítség. Sőt, amikor megérkezett a távirat, hogy leányod meghalt, ez azt mutatta, hogy vége mindennek. Nincs segítség. Csak eddig terjedt a hite. De kapott a hitéhez is segítséget Jézustól. És mi tudhatjuk, hogy Jézus Krisztus tegnap és ma és örökké ugyanaz. Ő ma is ugyanaz, akinek ebben a történetben mutatkozik be. Vajon tudunk-e így bízni benne? Hisszük-e mi azt, hogy amikor elmondtuk neki a nyomorúságunkat, ő azt hallotta? És ahogy a János levelében olvassuk, megvannak a mi kéréseink ő előtte. Hol van az megírva, hogy azonnal fog segíteni? Az van megírva, hogy ő válaszolni fog minden hozzáküldött kiáltásra. Hisszük-e mi, hogy hallotta, amit elmondtunk neki? Hisszük-e, hogy ő ma sem közömbösen nézi azoknak a nyomorúságán, akik hozzáfordulnak és benne bíznak? Hisszük-e, hogy nála már most készen van a megoldás, a kiút, az eligazítás, a szabadulás, mindenféle bajunkra és nyomorúságra? És hisszük-e, hogy nem fog elkésni a szabadítással? A hitünk edzése, erősítése véget. Szükség van arra sokszor, hogy megvállalkoztasson. De kivárjuk-e az ő szabadítását? Komolyan vesszük a Jeremiás síralmaiból azt a mondatot, hogy jó várni és megadással lenni az Úr szabadításáig. Ezt mi nagyon sokszor úgy éljük át, hogy nem jó várni. És meddig kell várni? Az Úr szabadításáig. De mikor lesz az? Nem tudom. És hogyan fog bekövetkezni? Nem tudom. Hát akkor mit tudok? Az, hogy ő kicsoda. És hogy ő benne megbízhatom. Őrá számíthatok, ő ma sem közömbös, ő ma is úgy indul el, mint Jairushoz, azonnal és szívesen, és neki ma is van hatalma minden nyomorúságunk fölött. Hiszük, hogy ezt igazán. A hit számol Jézus hatalmával és számít rá. Ez az első gondolatunk, szinte reflexzerűen. Ez mozdul-e meg bennünk minden nyomorúságra, minden rossz hír hallatán, mások nyomorúsága miatt aggódva, a magunk jövőjére gondolva, hogy amit ő eléje vittünk, ami ő nála van, az jó helyen van. És majd megérkezik a szabadítás. És esetleg megtanuljuk azt, hogy valóban jó várni és megadással lenni az Úr szabadításáig. Szeretném javasolni, hogy próbáljátok ezt ki. Itt most nagyon sok gyülekezeti és személyes probléma van,
Nagyon sokaknak a nyomorúsága terhelődik a lelkemre. Bocsánat a közönséges szóért, de ahogy valaki tegnap mondta, be lehetne dilizni ebbe, ha nem tudnánk, hogy kicsoda Jézus. Ha egyedül akarnánk hordozni minden terhünket, meg még másokét is, a magunké alatt is roskadozunk. De az ő hatalma ma is ugyanolyan nagy, mint ahogy Jairus meg a vérfolyásos asszony esetében volt. Nagyon fontos, hogy merjük ezt hinni, és legyünk becsületesek, és mondjuk el, hogy hiszek, Uram, de segíts az én hitetlenségemnek. Ez nem össze-vissza imádság, ez a valóságot komolyan vevő imádság. És erre ő mindig igennel válaszol. Van egy szép énekvers, mielőtt majd közösen is imádkozunk, még ezzel imádkozzunk, mert ezt mintha ehhez a történethez írták volna. Jézus, benned bízva bízom, elpusztulnom, ó, ne hagyj. Te ki bűnön, poklon, síron, egyedüli győztes vagy. Gyönge hívben biztos engem, és készíts arra, hogy én lelkem láthat majd fent, ó Uram, mindörökké boldogan. Most hitben járunk, de majd egyszer eljön a látás ideje. De járjunk a hitben. Énekeljük el a 295. ének második versét. Imádkozzunk. Úgy Jézus Krisztus, magasztalunk téged isteni hatalmadért, és irántunk való, meg nem érdemelt, el nem fogyó, gyöngéd szeretetedért. Köszönjük, hogy mindenben számíthatunk rád. Bocsáss meg, ha sokszor csak a sor végére állítunk, és miután kapkodtunk fűhöz, fához, akkor jut eszünkbe, hogy hozzád vigyük a nyomorúságunkat. Szeretnénk mindig ezzel kezdeni. Dicsőíteni akarunk téged azzal, hogy bízunk benned, hogy emberileg reménytelen helyzetekben is tőled kérjük és várjuk a megoldást. Hogy sötét erők bilincsei között is hozzád kiáltunk szabadításért. Köszönjük, hogy te szabadítónak jöttél. Áldunk téged a te Jézus nevedért, ami erre emlékeztet minket mindig. Segíts minket, hogy így bízzunk benned. Adj nekünk minden nyomorúságunkból, szenvedélyünkből, megkötözöttségünkből valóságos és végleges szabadulást. Szabadíts ki minket minden hitetlenségből, kételkedésből. Bocsáss meg, amikor a te igaz igédben is kételkedünk. Könyörgünk hozzád azokért, akiknek most különösen nagy szükségük van. A te lehajló erődre és szeretetedre. Könyörgünk a betegeinkért, gyászolókért. Könyörgünk hozzád a nélkülözőkért, akiknek nincs otthonuk és nincs munkájuk, akik nem tudnak szeretni,
vagy úgy érzik, hogy nem szereti őket senki. Kérünk téged, hogy a kétségbeesés felhőin hatoljon át a te szeretetednek a napja, és hagyjon rájuk a te mentő szereteted. Minket pedig formálj olyanokká, akik boldog hírvivői lehetünk a te szeretetednek, és akiknek az élete is úgy alakul, hogy azon felragyog a te dicsőséged. Készíts nekünk még ma veled való csendes együttlétet. Engedd világosan látnunk, hogy hányadán állunk mi hit dolgában. Taníts meg becsületesen és bizalommal kiáltani hozzád. És engedd megtapasztalnunk, hogy aki benned reménykedik, az nem szégyenül meg. Köszönjük, hogy elmondhatjuk most a csendben a magunk imádságát is. Ámen. Ti azért így imádkozzatok: mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Sentinel,
meg tégedet az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád orcáját az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd orcáját az Úr, és adjon neked békességet. Amen.